tömjed te is jó. Józsdi? Keci durva bab. Hát Lajos, Zabálja, tömjed. Lajos, ezt beszoptad. Lajos, ez a videó most épp neked készül. És nézd csak, hol csályok, Lajcsi. DJ Szalontai. Kár, hogy meghaltál, Lajos. Lajcsi. Kár, hogy meghaltál, sajnos. Sajnos. Lajcsi, nézd meg milyen finom. Hallod? Nézd csak, és ezzel jöttünk. Itt a Tápolja. bab. Zabálja gyú. Nagyon finom. Az oda tartom. És van kóla. Az is. És Lajos, te most ebből nem eszel. Hát, Lapátoljon. kurva faszom. Majd csomagolunk esetleg. És csak ennyit csinálok. Megfújja a szél, és már lehető is. A harmónia. Harmónia dús bab. Eléggé. Már csak tudod mi kéne ide? Gangster. Nyomjak zenét. Ja, valami gangster, nyomjál már. Ó, ne. Kérlek, ne. Nagyon fasz van. Nagyon finom. Komolyan mondom. Valami kibaszott fasza. Itt van gyú. Van még egy kempingpalacunk, úgyhogy főzhetünk még egy párat. Nyomjuk ki. Nyom ki. Hát Lajcsi. Hát Lajcsi, ezt beszoptad. Bajos zsömlével meg